kívánok! Egy kölyök vulkán ijesztgeti Ázsiát. Jáva szigetén elkezdett puffogni a Merapi. Egy több tízezer éves vulkánról van szó, a vulkánoknak is megvan a maguk gyerekkora, középkora és öregkora. Nos, a Merapi az még egy fiatal, több tízezer éves fiatal ember. Kérdés, hogy mekkora veszélyt okozhat valójában. Üdvözlöm a stúdióban Harangi Szabolcs, geológus, vulkanológust, az eltéről. Jó reggelt kívánok, köszönöm, hogy eljött hozzá. Jó reggelt kívánok. Hát engem lenyűgözött, mint amolyan fiút ez a történet tegnap, amikor olvasgattam a részleteket is. Szóval egy több tízezer éves vulkán az a földi léptékeket tekintve fiatalnak számít, ugye? Így van, tehát ez még nem egy Matuzsálem, ez még lehet azt mondani, hogy mindenre képes, és valóban a Merapi az egyik legaktívabb tűzszárnyú a Földön. Na most azt próbálja meg nekünk elmagyarázni, hogy ez hogy van, mert itt mielőtt adás előtt beszélgettünk, és az nyűgözött le végképp, hogy a Krakataunak, ami ugye fölrobbant és magához egy egész szigetet, annak már van gyermeke, és az is kezd mozgolódni. Ez hogy kell ezeket érteni? Hát így van, tehát a Krakatau, ami 1883-ban akkor átszólt, hogy a hanghullám 6-szor megkerülte a Földet, avval a kitöréssel gyakorlatilag összeomlott, de a helyén kinőtt egy kisebb tűzszárnyú, és ezt úgy nevezik, hogy Anak Krakatau, ami annyit jelent, hogy Krakatau gyermeke. Na most ez valóban egy gyerek vulkán idézőjelben, és ez szépen játszik, megint csak idézőjelben magával, puffogtat, lávatűzi játék, nagyon látványos kitöréseket produkál. És most egy gyerek szereti a látványos így van, igen. Nem úgy, mint a felnőttek, amelyek azért nagyobbat szólnak. És a híradások arról szólnak, hogy most megint készül valamire, tehát várható, hogy megint lesznek látványos kitörései. Ahol a Merapi működik, ott van ugye egy törésvonal, nyilvánvaló, mert a vulkánok azok mind a földmély rétegeiből születnek végül is, de milyen veszélyt jelent ez a fiatal vulkán valójában? Most a Krakatau vagy a Merapi? Már a Merapi, most a Merapi így van, tehát a Merapi azért az már egy, ha lehet azt mondani, hogy már egy felnőtt korban lévő vulkán, a Krakatau gyermekéhez képest, bármire képes. A 20. században egy kicsit elaltatta úgymond a figyelmet, mert akkor nem volt annyira veszélyes. Voltak sok halálos áldozattal járó kitörései, mint 1930-ban, de korábban, egy évszázaddal korábban, 1800-as években sokkal nagyobb kitörései voltak, és ez az, amire a szakemberek már 2000-ben figyelmeztettek, hogy ez az altatás, ez nem kell ennek hinnünk, és valószínűleg megint robbanékonyabb lesz, mint volt 1800-as években. Na most hogy kell a mostani tevékenységet értékelni? Tehát ez közepes, erős, gyenge, vagy csak figyelmeztetője? Tehát mit tudnak önök most? Hát mi zajlik most a vulkánban? Így van, tehát ez a kitörés, ez robbanékonyabb, mint amit a 20. században jellemző volt, vagy mint a legutóbbi kitörést veszük, tehát ez egy erősebb. De ez még nem éri el azt, amivé nőhet. Tehát amitől sokan tartanak, hogy olyan nagy robbanásos kitörése lesz, amely a környező területet nagymértékben érinteni fogja, már pedig több százezren élnek a környezetében. Most az a vicces ugye, hogy amióta van modern tömegkommunikáció, meg globális közlekedés, azóta tulajdonképpen nincsen, hogy távoli hely. Ezt most már kezdjük lassan megtanulni. Szóval például okozhat-e a Merapi kitörése olyan környezeti, vagy olyan vészhelyzetet, hogy mondjuk légtérzárakat kell. Ugye ez az izlandi vulkán, ez döbbenetes volt, hogy fél Európa légiközlekedését megbénította. A Merapi okozhat-e hasonló jelenségeket? Hogyha olyan kitörése lesz, mint ami a 1800-as években volt, akkor ott a környéken okozhat. Akkor 15-20 km magasra jutott fel a vulkáni hamufelhő, tehát ilyen esetben már ott légtérzárak bizonyára szükségesek lesznek, tehát abban az esetben ott várható, hogy lesz ilyen. Várható-e olyan kitörés? Ugye az ember döbbenetes dolgokat olvas, most már a francia forradalmat is egy vulkánkitörés számlájára írják, olvastam ilyen teóriákat egyébként, talán lehet is benne valami, hogy a nagy éhínség meg egész Európát beborította a hamufelhő. Azt nem tudom, én meg nem mondom, ha megöl sem mondom meg, hogy melyik vulkán volt az. Laki. Igen. Na most kell-e számítani mondjuk a Merapi esetében hasonló veszélyre? Tehát lehet-e olyan erejű a kitörés, hogy a hamufelhő mondjuk elindul egy föld körüli vándorútra, vagy nagyobb gondokat okoz?
Ehhez nagyon nagyot kell szólnia. Megjegyzem, a történelemben, mégpedig a 15. században volt ilyen kitörése, amely ott a térségben egy civilizációt vándorlásra készített, tehát átrendezte ott a társadalmi helyzetet. Tehát volt ilyen a történelmében. Ehhez már a rosszabb szenáriók felé kell fordulnunk, tehát ez nagyon ritka az ilyen esemény a Merapi esetében. Tehát lehet azt mondani, hogy ennek nagyon-nagyon pici esélye van. Cunami? Ugye azt is megtanultuk lassan, hogy ezek a rengések, ezek mélykérekben is mennek tovább. Igen. Lehet-e számítani ilyen kísérő jelenségekre? Ebben az esetben nem. Ebben az esetben nem, mert nem egy vízparton van. Tehát előfordulhat az, hogy mellette még egy földrengés is kipattan, ennek nincsen nagyon szoros kapcsolata, de elképzelhető. Legutóbbi 2006-ban is a vulkáni működést egy nagyon erős földrengés kísérte, Jogjakartának egy részét el is pusztította, de nem. Tehát itt szökőár nem várható. Jó, ugye Jáva szigetéről beszélünk, viszonylag távoli hely, bár most már erről mondom, szerintem lassan leszokik az emberiség. Ön most azt veszem ki a szavaiból, hogy azért nyugodtabb a Merapi tevékenységét figyelve. Ezt osztja a nemzetközi tudós közvélemény is? Tehát önök mérik, rendelkeznek azokkal az adatokkal, hogy be tudják ezt lőni? Tehát nem okozhat egy ilyen vulkán meglepetést? Mindent okozhat. Tehát el szoktam mondani, hogy a tűzszárnyok önálló személyiségek, és amikor megpróbáljuk előrejelezni, hogy hogyan is fognak működni, ez egy olyan dolog, mint amikor valakiről, egy személyről megpróbáljuk megmondani, hogy hogyan fog reagálni egy adott eseményre. Ehhez ismerni kell azt, hogy milyen az a személy, ismerni kell azt, hogy milyen az a tűzszárnyó, de lehetnek váratlan dolgok. A Merapi amúgy is egy ilyen kiszámíthatatlan valaki, aki bármit tud csinálni, és az előjelek azok nem informatívak, tehát nem tudjuk abból kitalálni, hogy mi is lesz. Most is bármilyen irányba elmehet ez a vulkáni kitörés, ami jelenleg zajlik. Harangi Szabolcs, köszönöm szépen, hogy itt volt. Hát figyelni fogjuk a híreket, meglátjuk, reméljük, hogy a fiatalember csendesebb lesz, mint ahogyan azt esetleg sokan várják, vagy amitől sokan tartanak. Köszönöm, hogy itt volt velünk. Én köszönöm. Most